Jó! Hát szevasztok srácok, én Roland vagyok, és nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit a mai videóban, és a mai videó nem más lesz, mint a Fortnite. Erről fog szólni a mai videó. Ha tetszik, like, subscribe, úgyhogy nem is húzom tovább a szót, vágjunk is bele. Ugye tegnap említettem, hogy holnap egy különleges játékot fogok játszani, és hogy másról fog szólni, nem a Brawl Starsról. És ez lenne az a különleges játék, úgyhogy kezdek egy bemelegítő Fortnite OG Zero build-el, mert én jobb szeretem a Zero-t. És annyit elárulok, hogy aki esetleg szeretne velem játszani duóba Fortnite, mert egyvédjezni nem nagyon szoktam és nem szeretek, meg könnyedén kikapok. Aki szeretne velem játszani, az nyugodtan bármikor az írja meg a kommentekbe, és akkor összehozhatjuk egyik nap, hogy befrendelem, és akkor játszunk mondjuk egy betörőját, és stb. Amit csak szeretne a választott. De ha csak tényleg szeretné. Na, itt is vagyunk az első lobbingba, vagyis ugye a beltéri lobbiba, ha esetleg valaki nem értené. Úgyhogy ja. Hát ahhoz képest, ahogy nézem, nincsenek olyan rossz emberek, úgyhogy... És ebben a mai videóban amúgy nem csak Battle Royale lesz, lesz majd más is természetesen. Na, kék sotit találni már így rögtön a meccs elején, az azért nem egy rossz dolog szerintem. Mert én a Palm Shotit azt nagyon bírom és nagyon imádom. Úgyhogy ja. Meg aki természetesen jól játszik vele, annak is jól jön. Úgyhogy ja. Na. Eddig még nem találtam ellenfelet, de most egy killünk van, mert ide jött egy gyerek rajtam kívül. Nézzük, hogy itt van-e valami, ezt már kilútolták. Itt hallok egy embert.
Pillanat, csak ajtót nyitok. Na, akkor hol is tartottunk? Ja, igen. Ott, hogy egy helybe állok, és így bárkinek célpont vagyok. Na, de először bemetkítelem magam. A biztonság kedvéért. Ezt föl is vesszük. Nagyon jó. És most le kell menjek, és ki kell menjek. Csak valahol volt egy ajtó, de azt nem tudom, hogy hol. Aha, itt volt, mert kinyitottam. És ott egy automata, amiért el kéne menni. Valahogyan. Ezt a tesztet azért már lootoljuk már ki. Ha már itt vagyunk. Jó, nagyon jó. És itt ezt az automatát nézzük meg, hogy mi van benne. Kék tactical. Ez szar. Ez van már nekem. Na, mehetünk. Csak először hallgatózok, hogy merre lövöldöznek esetleg. Mert amerre lövöldöznek, akkor arra megyünk. Mert minél jobban a fightba megyünk inkább, annál jobban győzhetünk. Ott arra lövöldöznek is, szóval jól jártam, hogy erre jöttem. Jó. Nem kaptam full damage-et. Nem. Jó, már 4 kill. Úgyhogy most bocsánat, hogy halkabban beszélek, csak itt vannak. Ne hallják, hogy mama mit beszél. Nem telefonálok. Videózok. Kivel? Most se gyerekből, se haragból, se vízből, ilyet nem mondunk egy férfinak. Nem mondom most neki, ma nem haragudj, mondok el. Bocsánat, hogy ezt hallanatok kell. Most kivírjátok, hogy ezt hallanatok kell. De mit csinálsz? Én semmit. Mivel beszélget? Nem beszélgetek senkivel, játszok. Hát magamba beszélek. Ugye Balázs este egész nap nem otthon volt, mert nem tudja mikor kell menni, vagy valami. Megívott 2 sört, azt bőrült a kicsike, és oda ment, hogy fölvezni. És érted sört. És arra mentem ezt a nekem azt mondja, hogy lehet, hogy Balázs ezt én most megsértődött, aztán mert nem is így közörájából. Ez meg nem felszoktam, hogy így ne helyére jönni. És mert figyelj ide, amíg itt Balázs nem fogja hagyni, igen. Én mondom neki, mondom, a másik, mondom, nem csak a sőszagot érzi, hanem a cigizagot is. Aztán tudom, hogy neked ez nem tetszik. Mondom, nem is. A terhesség alatt is végig szívtad a cigi szoktatás alatt is. Mondom, és a Virgi ugyanezt csinálja. És akkor ő neki jár a
Eddig jól állunk, mert 4 killünk van. 36-an vannak rajtunk kívül. Kicsikének pelenkázkozott, hogy próbálja ki, hogy 1200 forintja volt, azt hiszem a 26-ban alapulásra. Ja, megyek. Mindent. Egy szó nélkül viszi Komlóra, azt se képzelni pénteken elmentek, akkor pénteken, nem, tegnap összement, akkor bevásárolt egy 40 000 forintra. Máma elment a szexárdéliba, ott is vásárolt, mert kerül, amivel vakolni is lehet. Semmi sem, és hogy rakjaféle nekem meg annyit mondott, hogy hát ha valamit kell venni, akkor a blokkot rakféle, és akkor majd kifizetem. De hát még van, akkor nincs egy pilléresen, és még most sem is kapcsolom, és a pilléresen de mondom neki, mondom, ebben te is igaz vagy. Mert én most tanultam a 46-án Lenestének. Mondom, nem a Lenestének semmi köze a távközléspapírra. Na a távközléspapír 30-án lejár. Mondom, akkor még otthon voltam. Akkor el kellett menni a házi orvoshoz, elkérni a távközléspapírodat és ráadni. És akkor nem lett volna elfelejteni. Nem amikor már ezért a munkahely szól, hogy nem tudnak bérszát fejteni, mert nincs távközléspapír. Nem nagyon. Na ezt nyerted, hogy mit csináltál? Nyertem, vagy? Az nem baj, Labdát. Valami szorok, akkor mindenki figyelek. De itt van Roland. Nem, hogy ez is És ahogy lassított, nem felvétel. Ha ilyen nem lesz, mondom, akkor is, hogy a házasságra jöttek, és nem vagy kívülről, egymás mellett. Mondom, akkor is szögesít a fejébe, hogy is hajlandó de tudja, hogy nem igaz. Mondom, hogy ez a szép. Ja, remélem, azt mondta neki, hogy kint is, meg amit itt meg itthon volt, és lett a kint, az itt más. Akkor normális az ilyen? Csak azt mondja nekem, hogy hát mindig is ilyen jó. Bocsi. Hát mert azt hittem, hogy a kertek vannak, jó vitatkoznak, meg beszélnek, de hogyha jön egy gyerek, akkor más lesz. Minden DNS tesztet akar, és azt jelenti, hogy nem tudja, hogy miért azt is miért nem jön apasági. Hát az ugyanaz. És amúgy nekem megtethetem. Mondom, a bírósághoz kell fordulni, mondom, és akkor a felköltsége is van. De hogyha ő maga kéri, akkor kifizetje a tesztek a díját, és ezzel is azt mondta. Akkor majd föld a szobába. Az is nem tudom, hogy ha megvan az apasági végekről viszi-e, vagy csak innen, mert remélem azt előtteti, hogy írja alá az apasági papírt, és akkor bemennek a kormányirodába, vagy hova, és akkor könyvezető, vagy könyvirodába, és ott azt követják a nevét. Nagyon pró vagyok, gyerekek. Gyerekek, én kurva jó vagyok. Gyerekek, nagyon jó vagyok. Nem tudom, hogy hallatok-e, de rohadt jó. Biztos a kedvéért. Vannak rajtam kívül.
Ilyen lútot. Gyerekek, a lútom is nagyon jó. Rohadt jó lútom van, gyerekek. És itt támad. Ez közelebb van. 105 környékén is van. És a környékén is vannak. Aha, igen. A csociból van. De nem amit ott nem vagy. Nem úgy jöjjön haza, most szedtem ki a szendvicset, amit pénteken csomagoltál, ott volt az zacskóba. Maradtál belőle a kettő. Igen. Én nekem megette a... Mi? Uzsonnás izéját, de ott volt zacskóban volt. Ja, Melyiket? hát mert az uzsonnás dobozt kivettem, ott vettük a rohászont, mert az is megvolt, meg egy hotdogot kapott, azt megette Roland vacsorára. Meg a krovasszonokat is majd. Zacskóban meg ott volt, amit elvittél péntek reggel szendvicset. Uha, Kettő marapás, a szalámisot itt te csináltad. Ja, Két marapás ott elmondom. van hátom, De azt rágtam kiraktam. elmondom. Azt nem bármit tudni, hallod, hogy nagyon biztos kártyit csinál, hogy is ki is kaptam majd meg undorikokat csinál, és elmondom az ő karom. Gyere! Ilyenkor. De azt hittem, mi Csigarina. hiszem, Gyere, azért nem csináljuk. amikor is kapott ilyen. Nekem. Persze. Én csak Ő csak- pénteken annyit tettem. nem nekem Meg is ezek. sétáltam a Nagyon jól szeretem. Jó, de nehogy valamit Szóval összetett. most az én cuccom van. És ami ez baby Jó, van. az neked odafőn, én Ja, vágom. egy héttel ezek. Tetszett, hogy mit hozzá. Gyerekek, kurva jó vagyok. Miért nem fogod elfogyni? Kurva jó. Miért ne kell? Hányat használják? Most hozott nullásat, de nem tudom, nem melyiket hoztam. De sokkal nagyobb, mint a többi nullás. Mert a nem nullás, hanem egyes, mert 2-től 5 kilóig. Hát nem lehet kisebben kapni. Most lehet, hogy ebből a Peppersből volt nullás is, amit Reni vett olyan egész piciket, de az egészként összefostam magát, hát hogy kifoly fölül a háta tetején. És Balázs, amit hozott, az is sokkal nagyobb, mint az, amit Reni vett. Akkor fölbontott a Fece, hogy tisztába rakni. Ezt nem lehet elkészíteni, ez nagy. Mondom, akkor jó lesz később. Persze, a gyerek nem. Akkor hozott egy ekkora kutyát neki. Hogy születnek egy ilyet hozni? Megfogta, azt bedobta az ilyet. Nekem is mondja. Aztán most utána majd is megoszta azt, hogy most mit szólsz hozzá, hogy úgy születnek ilyet, azt mondja, adja oda neki. Mondom, neki még nem kell. Mondom, de nagyon sokan úgy mennek. Babalátogatóba és egy visznek egy nagy kis. Nem azért, hogy az egy hetes gyerek játszik. Ó, baszódjál meg. Kurva életben nem tudtam becélozni, mert laggolok. Na nem baj, 4. hely, de akkor Zsimoda lett. Vagyis a koronámat ki nem érteni. Úgyhogy ja. 100 víbek, az jól fog jönni. Megyünk még egy reloadot is. És egyfolytában kérdeztem, És ronked. írogatott neki, hogy mondja neki, hogy Csak csapassuk. Utána még egy játékot fogok menni a Fortnite-on belül. Úgyhogy igen. Nem tudom, hogy lehet-e hallani. Aki hall, az ügyes. Te nem mondta, hogy mindig akar maradni. Nem tudom, látok. Mert ott nem csak a kis babák, gondos benne,
Mert ilyen csirkét nem eszem, mert allergiás a csirke. Orvoshoz is vitte. Az idén nincs, azt hiszem. Mert nem tudja, hogy mikor lett beoltva. Amikor ment ki külföldre, akkor minden oltást meg kellett kapjon, hogy másképp nem vették be a kutyaszálloda. Panzióba. Az 90 forint között, nem? De úgy jött haza, teljesen sokan. Igen. Hát gyerekek, ez lehet, hogy a legnagyobb butaság volt. Az most igen, mert Balázs a múltkor rendelt a Ó, remények is mikroszkópos fegyó, gyerekek, lehet. nem tudom, még kinek kellett. Ez is szokta. És ezt csúsz. Igen, ilyen lejátka. Itt az Györgyi, igen. Az valahonnan, most, vagy hát honnan szerzik el a doboz-szigiket és a várótohát is. Vagy ezeket a kis szigiket, most már egy ilyen dobozza, ott még az asztalon, mert Balázs is szívja, amikor azt mondja, hogy kocsival megy, vagy olyan helyre megy, akkor azt szívja inkább, nem a rendes szigiért. És látom, hogy most már elfogyjuk a a 6 hétig itt is tart. Most nem tudom, mert a 6-7-es vizsgálatok nekem hogy menjen el, hogyha nincsen vigyázva a kicsit tényleg. Tehát hol van? Én már láttam. Igen? Bocsánat, én már láttam, hogy ott volt anyuka bevitte, mert valamikor a nőgyász is megnézi a gyereket én. Valaki direkt kéri, hogy vigye a gyereket egy nőgyászra. Mert azt mondták, hogy célszámon neki, hogy ide is kérhet időpontot a 6-7-es vizsgálatra, de Kongóra is. Ki van akadva? Most el is azt mondom, hogy azt, hogy hova vigyeljetek, hogy kivigyázzatok nekem, mert tavaly nem vitték. De az mondjuk, hány millió lehet, hogy vigyeljetek, mert nincs híra. Fogja viszik magával, az két van. Fizetségrálat kéne egy babakocsi is Tudom, legyen. azért van egy ilyen valaholdozó, hogy ilyen beleültetős, tudod. Szóval nem De az már mert még most ez nem lehet. Kicsit. berocsúszik. De az asó kicsit. Direkt ilyen Én megmutattam neki, hogy kell be ezen úgy alálni, hogy ne. Valamikor én mi is, csak akkor nekünk angol pólya volt. Tehát azt lehetett úgy hajtogatni, azt tudtuk, hogy hogy Teljesen kell. te is csináltam, mert amikor orvonacióra úgy Ja, ja, ja. Betegekkel. Nem tudom, hogy a lábára fel kell hajtani, akkor az Úgy egyik van, hogy az egyik meghagyják így, így kell lerakni. Tégla alapot, ugye, és behagyják így, a kezét le kell hajtani, ugye, így át, akkor föl, a másik kezet le, és így be kell így alá tudni. De fönn van YouTube-on. azt mondta, hogy Mert ez Kínában, meg Amerikában így üzélnek a gyerekeket. Ez olyan biztonságot nyújt a gyereknek, olyan, mint az anyagban. igen, mert ő nem meg Azért- szerint, úgy azért viszik ezt ezért is, amikor a hátukon motorzni. Igen, igen. Akkor azt meg betiltották, mert nem Nem. szabad. Nem kap előtt. de ezért melyik A kendős. régen mondta a felesége, amelyik ide fölkötötte, nem? Kicsikét előre. Ugyanaz, hogy mondom, ennek ennyi. Igen. Sállal kötözte magára. Mondom, az enyém, ott az anya, hogy mekkora ki a vörös, mert engem is belém meg akar, csak utána megszoktattam magam is. Na nem haragszik a nagyobb akarcik rá. Megtalálták, gondolom nyárodott az. Azt számogattam, hogy ha 6 hétig itt is lesz, én, amikor lesz a balakás, én előtte a 7 hétig magam viszem. Most valamelyesre jó, nem vízigazolom kell minden, de 500 mindig lesz. Igen. Dolgozom, Úgy volt, hogy jönnek a vizsgyék, hogy hoz kinek ilyen a fészek.
férőszobában 2 párnát mellé rakott, és úgy aludt ott benne, és azt mondja, akkor ezek szerint jó volna napközben a fészek. De hát már meg fönt aludt a kislágyában. Én mondtam neki, hogy jó volna azt még szokta. Mondtam neki, hogy szamár megszokja, hogy a segget fölvonulja, mert tetszik is neki, akkor nézelődik meg. Ahogy teszi le, akkor már örökké. Mondom, akkor mondtam neki, hogy beszélgettünk, hogy azt is lehet, hogy tehát nem kell bíróságra menni, nem ketten megegyeznek egy bizonyos összegben, mert azt mondta, persze, nem nekünk, nem Balázsnak mondta, hogy ő 150 Ez közel volt. arról tudja emelni. És azt jelenti, hogy úgyse fog azt mondja, hogy az is sok, mert aztán lehet, hogy és ebben Fecónak van egy az, hogy Reni arra számít, hogy ők oda jönnek dolgozni, és ott a közös 32%-át aztán most akkor ennyit küldják vissza. Aztán ők is aztán még 3-4-500 ezer küldják nekünk az asszony, hogy és aztán megkérdezik, hogy meg lehet, hogy Kurva anyád. Csak duró. Mi tudsz? Ma bocsánat. és még a 600 ezer egyébként felelősséget. Tehát azt mondom, olyan nem fognak megítélni, ami túlzó. Az elején miért? Azt mondták, miért azt nekem is hozzá kell rakni? Mondom, miért? Csak mondom, ez úgy van, hogy mindenkinek kell. Nézd meg a túlós keci kurva anyád. Ez semmi jó van, basz meg. Kicsit csipás a szeme, hát nem tudják kivinni, amikor szél van. Azt mondta Gabi, hogy már jó meleg lesz, meg minden, amikor nem fúj a szél. Nem akarjuk fölösöztetni ki. Hát honnan ne érdesíts már. Hát ezt fölrakja magára, hogy Akkor mi adja a kutyát? Akkor mi adja a kutyát sétálni? gyermeg is, meg hogyha egy fordítva rakja föl, így akkor ugye tartja a gyereket fejben. Tehát amit jön, nekem így az örök, az kormányának a jó fint kilátott. Ez is sárkány tudott el mindenhol. Na ez a lúp, ez milyen? Az volt az utolsó nem? Igen, a végén is. A novemberben vagyok. Mikor vitték el, akkor Nem, ő úgy van vele, hogy csak az az igaz, amit ő mond, meg az a jó, meg... De ez azért is így volt, én hozzátettem, azt mondom, hogy de mindig is nehéz volt. nem csak megkérdezem, hogy lehet, hogy figyelj, hogy ketten csinálták a gyereket erre. Igaz? Az igen, oké. Jó, és nem furcsa az, hogy más nevelik, amit én és nem akarok munkózni, az csak Nem a Balázs a gyerek kapja. Nem. Nem, csak azért. Mert ha azt veszed, Balázs úgy gondoskodik róla, mintha az övé lenne. De most az, hogy Azt mondja, hát És a nem gyereket tudom, nézi, ezt a gyereket. gyereket nézi, nem veri. Igen. Mondom, majd utána megmondja, hogy Utána nem is bár- nem jól csináltad meg, nem tetszik neki. Na, de akkor azt hiszem, hogy mert én most is mondtam neki, mondom, Balázs nem könyves. Mondom, oké, hogy láttam, meg dolgozott ilyen helyen, mondom, de ő nem könyves, ő nem tudja ugyanúgy megcsinálni. csak én voltam most más finanszírozó a gyereknevelést, akkor fejre lábak közé vannak, ezt nem tetszik, utána nem tetszik, megszokja, megszokja, mosolyogtam, így rá. Most akkor kutya is, szerintem egy 3 nap után ne félj ráfogni a Persze. Most is
Na,